Mi a NOK? Az ország legújabb lakáscélú közösségi megtakarítási formája. A tagok közösségekbe szerveződve gyűjtik megtakarításaikat 120 vagy 180 hónapig. A tagok minden hónapban azonos összeget fizetnek be a közösség számlájára, mely a futamidő alatt nem változik. A befizetések közösségenként halmozódnak és összeadódnak. Így a közösségek képesek negyedévente akár több tagnak is a megtakarítás teljes összegét biztosítani. Az, hogy a tagok mikor jutnak a teljes összeghez, a negyedévente megtartandó kiválasztási eseményen dől el. Legalább egy tag közjegyző jelenlétében sorsolás útján kerül kiválasztásra, így lakásvásárlási jogosultsághoz jut. A többi jogosultság az előtakarékosságot felajánló, azaz licitáló tagok között a felajánlások alapján kerül odaítélésre. A licit nyertesek befizetései szintén a közösség számláját gyarapítják, ami felgyorsítja a közösség tagjainak lakáshoz jutását. Minden lakásvásárlási jogosultságot szerzett tag állami támogatásban részesül. Ez elérheti a 4,5 millió forintot. Minden szerződést életbiztosítás véd, ami fedezi a teljes megtakarítási összeget. Átlátható, biztos. Ez a NOK. Feketén, fehéren.